Ugyanis én nagyon szerettem volna ugye szociológus lenni azonnal. És akkor a Szociológiai Intézetben dolgoztam, és noszogattam az ottani barátaimat, hogy szerezzetek nekem egy szociológusi helyet, és anélkül, hogy szóltak volna, az egyik barátom földobott a METESZ a belső folyóiratában, ami 10 000 példányban jelent, meg egy soros hirdetést, most végzett villamosmérnök, szociológusként elhelyezkedne. Ezt olvasta a főszerkesztő helyettes, és hát ugye ez volt, hogy elfűrészelnek. Tehát a helyzet az, hogy hangsúlyozom, kész volt a cikk, arról szólt, nem akarom húzni az időt, hogy hát az állam kitanítatta 5 éves költség, ingyenesen, költségráfordítás, stb. Kiszámolták, mennyi volt az 5 éves képzési költségem, fizessen vissza. Most hát milyen éveket járunk? Tessék? Milyen években? Ez 72. 72, amikor hát sok minden volt, ugye Hegedűs Andrást eltávolítják a szociológiai kutatóból, meg stb. Akkor én még nem tudtam, nagyon naiv voltam, beiratkoztam a Hegedűs András szemináriumára, ami a Műegyetemen volt egyébként, egy éves szeminárium. No, és hát végül is hát körülbelül egy fél évig kemény munkámba került az, hogy ebből valahogy... És a cikk megjelent? Megjelent, egy egész oldalas, ugye akkor ilyen újság formátumú volt a Magyar Ifjúság, és ugye megjelent azt hiszem 350 000 példányban. És végül is ki tudjuk mondani az elkövető nevét, aki ezt aláírta azt a cikket? Mondjuk ki, ha tudod. Elfelejtettem. Jó. De az volt a címe, hogy Varga betűk és kérdőjel felkiáltójel, és tulajdonképpen nagyon megdorgáltak, de végül is eljutottak oda a cikk végén, a fél éves, hogy mondjam, munkám eredményeképpen, azt mondták, hogy azért mégis lehetnek kivételek, aki valaki ilyen bűnös cselekedetet hajt végre, hogy kitanítatja az állam, és hát tulajdonképpen, ha meggondoljuk, akkor ugye sok mindenki érhet ilyen csapás. Tehát magyarán Zalalövőből eljutottál egy majdnem renullázott villamosmérnökig, aki nem engednek a szociológusi pályára, de ahogy befutottad a szülőfaludat térkép miatt, valószínűleg ezt is ki tudtad cselezni, és még egy diplomát szereztél. Igen, én akkor azonnal elkezdtem, akkor 48-ban ugye betiltották a szociológiai oktatást, és akkor lehetőség volt arra, hogy megindultam. Amikor először lehetett, akkor nem is tudom, hogy milyen volt annak a jellege, nem volt nappali szak, nem volt levelező szak, hogy valami összféri jellegű volt, és összesen 26-an voltunk az évfolyamban, Lengyel Lászlóval, meg ezzel a csapattal indultam, és hát végül később tudtam meg olyan 15 év múlva, hogy akik bejutottak, mindenkiért kellett vállalni egy politikai felelősséget valakinek. Tehát vállalt valaki? Igen, a Szociológiai Intézetben vállalt egy ember, aki... Talán nem adta ki a cikket így. Nem az, és azóta is hálás vagyok neki, és... Jó, tehát akkor itt 2 ifjú pályakezdő műszaki értelmiségi van. Te hol helyezkedtél el? Hát én nagyon tudományosan helyezkedtem el, a barátnőmmel együtt úgy döntöttünk, hogy mi állást keresünk, és elővettük egy térképet, egy körzőt, húztunk egy nagy kört, és azt mondtuk, hogy ami cég ezen belül van, és oda tömegközlekedéssel könnyedén el tudunk menni, oda fogunk menni dolgozni. Mérnöki gondolkodás. Ketten együtt jártunk felvételezni, és végül én kikötöttem a villamos berendezés és készülékművekben, ez ma már nem, VBKN, ez ma már nem létezik, de akkoriban egy nagyon jó helynek számított, és annak volt Budán egy központja, én a központba mentem dolgozni. A barátnőm az a kábelgyárba ment el dolgozni, úgyhogy mind a ketten mérnöki területeket választottunk. Én 3 évig mérnökösködtem, amiben sok szép volt és sok érdekesség is volt, de 3 év elég volt ahhoz, hogy rájöttem, hogy na én ezt nem. Nagyon sokat tanultam, tehát a VBK-nek az egy előnye volt, hogy 10 gyára volt, vidéken volt 2 vagy 3,
csak az ilyen ifjú titánokat, hogy tanulják, hogy mi az élet, úgy lehelyezték időnként egyik gyárba, másik gyárba, harmadik gyárba, valaki mellé tanulni igazából. És hát az ott elég kemény iskola volt nekem, hogy nőként kezemben egy nagyon szép papírral, de gyakorlatban fogalmam se volt az egészről, amivel nekem kellett volna foglalkozni. Így gondolom, néhányszor jól meg is vezettek. Persze, meg is vezettek, természetesen, ahogy az kell, meg különösen kislányosan néztem ki, és akkor mindenki elkezdte a poént, hogy én ott mit keresek. Anyukám. Igen, úgyhogy ez egy érdekes dolog volt. Ami jó volt benne, hogy azért megismertem, ha nem is mondjuk effektív a saját bőrömön, de az iparnak azt az akkori világát, hogy mit jelent az munkásnak lenni, mit jelent az gyárban dolgozni, mit jelent a vidéken gyárban dolgozni. Ez nekem a későbbiekben nagyon hasznosra, nagyon jól jött, mert ott folytattam a pályámat, és ott már összetalálkoztam a Ferivel, hogy megpróbáltam ennek a munka világában összegyűjtött tapasztalatnak valami tudományos oldalával foglalkozni, és elmentem a Munkaügyi Kutatóintézetbe. Ez akkor még létezett, ma már ez sincs. És ott elkezdtem empirikus szociológiával foglalkozni, bevontak különböző kutatásokba, amiben az volt a nagyon jó, hogy én pontosan ismertem a gyári nyelvet. Amikor elmentünk interjúkat készíteni, soha nem tudtak engem átvágni, mert 2 perc múlva kiderült, hogy én esetleg értem, amiről beszélnek, meg tudom a ipari trükköket, hogy hogyan könyvelünk 2-sen, meg 3-assal, meg ez hasonlókat. Tehát ez a háttér nagyon jól jött. Én a szociológiát azt csak úgy mellé tanultam, tehát nem mentem akkor már egyetemre, én ezt nem akartam, de hát ez a Csinálom és tanulom című dolgot adtam elő, és ott ragadtam a Munkaügyi Kutatóintézetben, amiben az volt a jó, hogy a neve ugyanaz volt, de mindig más csinált, mert mindig más témák voltak, tehát egészen a 90-es évek közepéig én ott kutattam egyre érdekesebb témákat, és nyilván a rendszerváltás idején jöttek az igazán izgalmas témák. Amikor bejött a munkanélküliség, ugye a munkaügyi témák közé bejött az, hogy mi az államnak a szerepe egy piacgazdaságban, munkaügyeket tekintve, mi legyen a szakszervezeteken, mi legyen a munkáltatókkal, hogyan tárgyaljon majd az állam ezekkel a szereplőkkel, tehát elmentem ebbe az irányba is. És tudományos pálya is volt, vagy inkább gyakorlati? Tudományos pálya is volt, megcsináltam egy doktorit belőle, azt megírtam, tovább nem akartam menni, mert nem tudom, valahogy én nem vagyok ilyen címgyűjtögető emberke, én inkább azt mondom, nagyon sokat publikáltunk, könyvet írtunk, akkor már tárgyszerzőként jelentem meg a Feri nagy bosszúságára, mindig én voltam elől a névsor miatt, és ő mondta is többször, hogy átírja a nevét, hogy ő lesz A. Tóth Ferenc, de erre nem került sor, tehát nagyon sok ilyen jellegű munka volt. Itthon dolgoztam, külföldi publikációkat csináltam, konferenciákat. És mondhatni élvezted is ezt? Abszolút élveztem ezt a munkát. Amit élveztem benne, hogy mindig más téma volt, új téma volt, gondolkodni kellett, valamiféle véleményt, következtetést meg kellett fogalmazni, tehát az embernek legyen vélemény a dolgokról, lássa az összefüggéseket, próbálja javaslatokat tenni, hogy mit hogyan lehetne esetleg jobban, esetleg máshogyan csinálni. Ezeket a részeket nagyon élveztem, és nagyon élveztem, hogy értelmes emberek környezetével lehettem. Tehát nagyon jókat lehetett beszélgetni. A munkaidő az kötetlen volt, ami azt jelentette, hogy egy héten 2-szer kellett effektíve bemenni a munkahelyre, az összes többit azt az ember ott töltött, ahol akarja. Most ez nagyon jól hangzik, de ebből alakult ki az, ami azóta is jellemez minket, hogy időnként nem tudjuk, hogy mikor van vasárnap, meg hétfő, meg most véget érten áll a nap, vagy folytatódik, tehát hogy minden egyben mosódott ebben a kutatói élettel. És akkor már, ha jól értem, itt már párhuzamosan. Igen, valamikor próbáltuk ezt kiszámolni, hogy mikor történt, de nem tudjuk pontosan. Úgyhogy addig dolgoztunk együtt, amíg egyszer csak már úgy összefonódott a magánélet is. Igen, erről van az embernek elképzelése, nagy vonalakban. És ekkor már volt hintaló az életetekben, vagy? Egyszer csak megjött egy hintalóval. Na, ez hogy történt? Igen. Mert azért ez egy kristályosodási pont. Igen, az helyzet, hogy meghalt apám, és eladtuk a családon a családi házat, és akkor az ember megpróbál körbenézni, hogy milyen emlék
található, és ott szinte teljes épségben megtaláltam az én gyerekkori hintalovamat, és hát ez volt az út, ami az első. De későbbiekben visszatekintve úgy érzem, hogy egy ilyen robbanásszerű volt az csak egész. Akkor még nem tudtad, hogy ez nem tudtam, hogy ez ilyen robbanásszerűen. És hogy zajlott ez, hogy fogtad és elhoztad? Igen, és az a helyzet, hogy akkor eszembe jutott, hogy ez eszembe jutott először a nagyapám meg a nagyapám, aki fontos volt az életemben és a hintaló életében is, tehát nagyanyám türelme, hogy amikor a lóval foglalkoztam, és akkor ott ült mellettem, és hoztam szénával, tehát egy nagyon szép faragott, valahonnan Kőszegről származó hintaló volt, ugye ma is megvan, és etettem, itattam, stb. És a nagyanyámnak nagy türelme volt, amikor leszálltam a lóról, vagy hátranéztem, kivette a szájából a szénát, és akkor utána megdicsérte a lovacskát, hogy hát látod, Ferike, milyen szófogadó a lovacska, rendszeresen eszik, stb. Viseld a gondját. És hát társad volt neked ebben. Igen, egy társam, hát ez azt is jelentette, hogy nagyapám egy lovakkal is foglalkozott, és egyszer egy híntóval mentünk, és felültetett, hogy szokja a lovakat, felültetett a egyik ló hátára, és valahogy a másik mellette lévő ló az megugrott, és én beestem a lovak lába közé, és azok mentek tovább, és hát ez is szerintem a hintalónak is köszönhetem talán, hogy olyan nagy megmentő volt, hogy nem rám léptek a lovak, hanem szépen mellettem elmentek. De ez egyébként általában a lovakat jellemzi is, hogy nem csak veled, sokakkal megtörtént. Igen, és hát tulajdonképpen ez egy olyan élmény volt, ami hát a nagyapámhoz tovább emlékezett erre, hogy hát végül Istenke milyen jó megóvott a következményektől, mert biztos nagyon nagyon csapta volna, hogy itt mondta, és a hintalom, tehát birtokomba került végre újból a hintalom, és minden előjött az alalövőről és az egész gyermekkorról. Tehát azt még megengedett és megengedik, elmesélnem, hogy kaptam ezt a hintalovat, tehát anyám nagyon teátrálisan szokta megszervezni a karácsonyt. Valószínű ez abból is adódott, hogy ott Zalasszentgyörgyön milyen színjátszókör volt az iskolában mindig, és ő is szereplője volt ezeknek a színpadi előadásoknak. Tehát azt jelentette a karácsony, hogy a nagyapámnak volt egy vészharangja, és elment a háztól körülbelül 6-800 méterre karácsony este, amikor anyám mondta neki, hogy na most akkor kezdődik a karácsony, és akkor ott elkezdett csengetni, harangozni. És anyám pedig, nagyanyám mondta nekem, hogy hát látod Ferikém, már közeledik a Jézuska. És akkor nagyapám, ha 20 fokos hideg volt, vagy 30 fokos, akkor is kötelező volt ő neki 10 percenként csengetnie, és közelebb jöhetett mondjuk 80 méterre a házhoz, és általában egy óráig tartott, és akkor hát megtörtént a hang felerősödése, és akkor belépett a nagyapám, és mondta, hogy már itt a szomszédban van a Jézuska, és ezt követő néhány másodpercben pedig megtörtént a csoda, belépett maga Jézuska, egy szánkót húzott, nagyon magas volt, fehér tűrruhában, szánkót húzott, és rajta volt a hintaló. És aztán később tudtam meg, ugye ez a történet mindaddig lejátszódott ismétlődően a következő években, amíg már nagyobb bacska fiú lettem, és meg nem kérdeztem, hogy anyámat, hogy hát édesanyám, miért szűrös a Jézuska lába? Ugyanis a családban egy 16 éves fiú volt, aki később Bérba keresztapám lett, és hát ő öltözött be anyám mennyasszonyi ruhájába. És ez a Jézus, ja igen, és akkor nagyapám bejött, meglátta Jézuskát, teljesen teátrálisan térdre rogyott, és egy öblös hangja volt, a templom csak úgy zengett a hangjától, amikor énekelt, és elkezdte
köszönteni a Jézuskát. És tehát így jött a hintaló. Ez kb. 3 éves lehettem, és hát ez egy minden mozanata, még az ajtónak a szélessége is. Amikor kezedbe vetted a régi hinta, akkor ez mind kinyílt benned, ez kinyílt, és akkor tulajdonképpen a rárakódó többi karácsony, még ezt, ha megengeded, elmondom, volt nekem 2 jó barátom, a Sándorika meg a Pistirike, ők ilyen 35 év körüli emberkék voltak, én ugye 3-4 éves, és az egyik az állandóan kolbászt akart tenni, másik pedig állandóan cigarettázott. És akkor mondtam anyámnak, hogy hát írjunk a Jézuskának, hogy ő neki is hozzon ajándékot. És hát anyám olyan volt, hogy a következő karácsonyfa következőképpen nézett ki. 2 fajta karácsonyfa dísz volt csak rajta, ilyen 3-asába kötözött cigaretták voltak rajta, és töltetett ilyen kis húsos kolbász, és a párban az volt a karácsonyfa dísz. És akkor nagy örömmel hívtam a Sándorikát és a Pistirikét, és hogy na itt van a ti Jézuskátok is. És hát ez nagyon, úgy azt mondhatom, hogy idilli volt a gyermekkorom. Foglalkoztak, főként a nagyanyám, nagyapám is, hát mindenféle más, hogy mondjam, kalandér abban a faluban. Ugye egyszer a nagyanyám azt mondta, hogy hát kevés fénykép készült erről a fiúról, akkor le kell fényképezni. És volt a faluban egy fényképész, akinek egyébként pincér volt a szakmája. Úgy hívták, hogy a Ripi bácsi. És hát megjelent a Ripi bácsi, mondta a nagyanyám, hogy jön a Ripi bácsi és lefényképez, és hát ő neki még olyan alábújós régi fényképezőgépe volt, mint hogy a 19. század repült volna elő, és amikor én megláttam a Ripi bácsit, hogy alábújik, abban a pillanatban kereket oldottam, és na, hát ez az egész varázsos gyerekkor, ez felidéződött a hintalóban, és tulajdonképpen ezt látom ma is ezekben. Tehát ez volt az első hintaló, ilyen már együtt vagytok, megjelenik az első hintaló, miután 80 darab hintaló van a gyűjteményükben, nem fogjuk az összeset ki, hogy került oda, biztosan meg tudják mondani mindegyikről, hogy melyik napszakkor, délután 3-kor esős került be, de mondjuk vegyük a 2-es számú, amikor ez ugye ezt visszakaptad a gyerekkorodat, de mikor a második, amikor az már... Az, arra emlékszel? Nem emlékszem. Na, én pedig meg voltam róla győződve. Arra emlékszem, hogy egyszer már gond volt a hintalóval. Akkor egy ilyen szerves fejlődés volt. És azt kezdtem érteni, hogy bárhol jártunk a világban, hogy hintaló szemüvegem van. Istenke 2 szemüveget, egyébként ez is egy nagyon érdekes, hogy én már azért elég koros vagyok, és fél évvel ezelőtt kellett először szemüveget csináltatnom, mert mit tudom én, ha vásároltam valamit, az apró betűket nem láttam, de hintaló szemüveg ez már 20 évvel ezelőtt. De az megvan, ami most a legutoljára került, remélem. Az mikor volt? Hát a kiállítást szerettük volna minél több képzőművészeti tárgyal idejönni, és volt nekünk régi vágyunk, a Rufus Kinga és az ő művei. Na most Rufus Kingának itt 2 művét tudtuk megszerezni, a felső annak a neve Házaspár, az alsó pedig a Karácsonyi meglepetés. És valahogy a Rufus Kingát nem tudtuk becserkészni. Őnek ugye gyerekkönyveket illusztrál, és úgy nagyon szerettük, mert olyan varázslatos, tehát nagyon sok légies rajza van ezekben a könyvekben, és őt nagyon szerettük volna. És akkor mondtuk, hogy kerestük őt, nem nagyon találtuk, hát hogy milyen internet, tehát mindenről az internet, és akkor bejelentkeztünk teljesen ismeretlenül, hogy hát mi szeretjük a művésznő könyveit, és minket érdekelnek a hintalóak, azokat gyűjtjük, és hogy nincsen véletlenül még 1-2, ami eredeti, mert hát nyilván könyvet az ember megveszi az összes esetben hintalóval, de hogy eredeti nincsen, és el tudtunk hozzá menni, és egy ugyanolyan varázslatos személy, mint amilyennek ezek a képei,
És hát az igazság az, hogy ezt a kettőt most már megvásároltuk, és kettőt pedig félretetettünk. Hogy kerülünk, fordulunk, és akkor megyünk hozzá azért a kettőig is. Azon is nagyon-nagyon, ezeket most ez a két kedvenc van. De akkor már rögtön egy minőségi változás van, tehát nem csak a hintaló képezi ennek a gyűjteménynek a magvát, mert ugye itt műtárgyakról beszélünk, hanem minden, ami még a hintalóhoz köthető. Szerintem ez nagyon hamar jött. Nem tudom, ez valahogy nagyon hamar jött, mert hát ugye ilyen nagy lovakat nehéz tárolni is, nagy lovakat, ami igazán mondjuk tudjuk a történetét nagyjából, tudjuk mikori olyan állapotban van, amilyenben azért mégis egy gyűjteménybe beillik, azt azért nehezebb megtalálni, nehezebben is tároltunk, főleg a korábbiakban. Tehát mi szinte első pillanattól kezdve a kisebb ilyen dekorációs hintalovakat is, és talán a legelső, ami a karácsonyfadísz gyűjtemény indult be, és hát a Feri ragyogó karácsonyokról beszél a gyerekkorából, nekünk közösen az van, most már idén lesz a 12. olyan karácsonyfánk, amin csak hintalovak lehetnek. Ami nekem fájdalom volt, mert én a családból elhoztam a régi otthoni gyönyörű díszeket, meg a régi mindent, és én azt szerettem volna, hogy az legyen a karácsonyfán, de hát a hintalovat tudták, az régi díszek. És változatlanul zalalövői fenyőfát használunk, tehát van egy barátom, aki deviánsnak minősítette a korábban szarvas által megrágott fákat, és kidobálta vagy elégette, és aztán egyszer véletlenül mégis a rakományba belekerült és felhozta Pestre, őstermelőként foglalkozik ez a egyébként közgazdász, és aztán kiderült, hogy két törzsű fát találtam nála, és úgy, hogy mind a két törzsön lévő ágazat az teljesen kifejlett volt, és hát most már 3 ágú fenyőkre aggatjuk a fákat, vagy a diszeket. Ugye stabilitás szempontjából is fontos, hogy nem bírja megtartani egyszerűen. És sok ágacska kell, mert ugye egy ágra egyen. Hát nálatok be kéne vezetni évben 3 karácsonyt, mert körülbelül 3 fára való dísz van. Na most ugye beszéltünk arról, hogy hintaló. Megjelent, hogy vannak műtárgyak. Mi van még, ami ebbe a gyűjtői szem, azt mondjátok, hogy olyan szemetek van? Mit lát még meg ez a gyűjtői szem? Milyen dolgokra figyeltek? Azokat hol keresitek?